Üdv mindenkinek, én Para vagyok, a No More Light atya és fejlesztője. Ezzel a videóval elkezdjük az új fejlesztői napló sorozatunkat, amelyben szeretnénk veletek érdekességeket és az új eredményeinket megosztani. A videók által betekintést nyerhettek a fejlesztésbe és megtudhatjátok, mi is a No More Light. Az elmúlt időszakban nagyon sokat fejlődött a megvilágítási rendszerünk és a környezetünk is. Igyekszünk mindenből a legjobbat kihozni, az erőforrás igényeket szem előtt tartva. Fő célunk, mint azt már sokan tudhatjátok, egy olyan egyedi hardcore túlélő játék elkészítése, amely tele van kihívásokkal, magával ragadó és a legkevésbé sem átlagos. Fontos azonban előre leszögezni, hogy a videóban látott elemek még nincsenek kész, legtöbbjük jelenleg is fejlesztés alatt áll. Dolgozunk jelenleg egy olyan fegyverkezelési rendszeren, ami szinte minden fegyverre jó animációt eredményez anélkül, hogy mindegyik fegyvernek külön animációt implementálnánk. Valamint sikerült fejlesztenünk a táskakezelésen is. A játékos most már stackelheti az azonos itemeket és javítottuk a táskába helyezést is. Illetve bekerült még néhány további UI funkció is, azonban a jelenlegi HUD és az egész UI, azaz felhasználó felület még messze van a véglegestől. Megtaláltuk a számunkra legmegfelelőbb becsapódás és találati rendszert, amivel gyönyörű effekteket hozhatunk létre anélkül, hogy túl sok erőforrás vennénk igénybe. Ezek mellett realisztikusabbá is teszi a játékélményt, hiszen dinamikus a hang és maga az effekt is. Egyedivé téve ezzel minden becsapódást. Annak érdekében, hogy minél jobban átadjuk a No More Light hatását a játékosoknak, azaz nektek, finomítottuk a mozgásokat, sokkal simább és életszerűbb mozgásokat implementáltunk, valamint kapott új kamerabeállításokat is. Ezen felül jelen van egy fizikán alapuló kamerarendszer is. További post-process effekteken is dolgozunk, amelyek annak függvényében aktiválódnak, hogy milyen hatás támadás éri a játékost. Szem előtt tartva itt az immerzív játékélményt. Sikerült lecserélnünk az egész növényzetet, beleértve a fákat is, és kapott egy realisztikus foliage interakció rendszert az egész növényzet és a fák is. A növényzet érintkezik a karakterrel és a széllel is, amit a Pivot Painter 2.0 rendszer mozgat. Elkezdtünk dolgozni egy távolság alapú AI spawner fejlesztésén, amelynek célja a teljesítmény optimalizálás, és ezen túl tudunk sok ellenséget spawnolni. Mondanom se kell, milyen kulcsfontosságú egy ilyen rendszer egy invázióra és ellenségekre épülő open world játékban. Minél több NPC-t tudunk spawnolni és mozgatni, annál valósághűbb és kihívásokkal telibb lesz a játék. Ezek az anomáliák az idegenek jelenlétével jöttek létre a Földön, és meglehetősen veszélyesek a játékosra nézve. Az első az elektromos anomália, amely általában az elfoglalt vagy megszállott áramfejlesztőkön, állomásokon spawnol. Ennek az anomáliának kulcsfontosságú szerepe lesz a HARP eventeken is, amelyről később még szót ejtek. A második anomália a csillag nevezetű anomáliák, ami a biomasszákkal benőtt területeken spawnol. Megfelelő védőruha nélkül halálos a játékossal. Ezen felül még 3 különböző típust tervezünk a jövőben implementálni. Szeretnénk bemutatni nektek, milyen lesz az éjszaka a No More Light-ban, és azt, milyen kulcsfontosságúak is lesznek a fényforrások. Akár a zseblámpa, akár az éjjellátó, ezek rendkívül sokat segítenek majd az éjszakai túlélés során, de a játékosnak menedzselni kell az akkumulátorokat, így nem adhat örökké biztonságérzetet. Nem véletlenül fontos a fény, ezt sugallja a játék címe is, No More Light. Következzék egy igazán érdekesség, ami a játék kulcsfontosságú eleme lesz, a HARP event rendszer. Előjáróban beszéljünk arról, mi is az a HARP.
Röviden, a rövid hullámmal működő sarki fényjelenséget és ionszférát kutató program. Ezt megspékeltük egy kis összeesküvés elmélettel, és az az ötletünk támad, hogy az idegenek szállják meg ezeket a kutatóállomásokat, és ezzel próbálják befolyásolni az időjárást. Ez fontos eleme lesz a játéknak, hiszen minél rosszabb, kellemetlenebb az idő, annál problémásabb a túlélés is. A játékos a játék során ezeket az állomásokat felszabadíthatja és megjavíthatja, illetve elhelyezhet különböző védelmi eszközöket a védelem érdekében. Az idegenek azonban nem fogják ezt annyiban hagyni, időnként megkísérelték a visszafoglalást, és keményen kell küzdenünk, ha a kedvező időjárást szeretnénk. Egyelőre ennyi fér bele a mai részbe. Szeretném így a videó végén megjegyezni, hogy ezt a projektet mindössze ketten fejlesszük 2019. decemberre óta. Időnként lassúnak tűnhet a haladás, de lelkesedésünk és motivációnk töretlen. Aki követi a projektet, az láthatja, hogy milyen fejlődésen mentünk már keresztül. Ha továbbra is szeretnétek követni a No More Light alakulását, kövessetek be különböző média felületeken, mint például a Facebook, vagy csatlakozzatok Discordra, illetve ha szeretnétek minket támogatni, akkor iratkozzatok fel a Patreonunkra a további exkluzív tartalmakért és jutalmakért. Köszönjük, hogy megnézted a videót, találkozunk a következő részben, sziasztok!